Na, sziasztok, itt van velünk Bugyi. Sziasztok! És itt vagyunk egy hardcore része. Tehát folytatjuk gyerekek a hardcore-t. Ott hagytuk abba, hogy házat kéne építeni. És ugye itt elég sok fa van. Tehát van miből választani. Úgyhogy még egy kicsit szedünk majd fát. De előre megnézzük, hogy mennyi vasunk van, hát semmennyi. Akkor elkezdünk, gyerekek, kisütjük ezt a... Ben vagyok ezen a Minepolis-on. Oké. Mit kell itt csinálni? Nem tudok menni. Írja, hogy bejelentkezés. Várjál, hol lehet a chat-et felvenni? Csak méretét elég kicsi. Videóbeállít, vagy irányítása? Nem irányítás, várja. Chat beállítás, és itt van, hogy méret. Chat beállítás? 6 beállítás. Hát nekem olyan nincsen. És hol a videóbeállításoknál, vagy hol? Nem, bemegyünk a beállítások, és a beállítások, és ott van a másodiknál, a nehézségnél, hogy a utolsó előtti egy 6 beállítás. Arra rámész, és ott. Úgy. Na, te itt már van pajzsunk, gyerekek, hát akkor csinálunk pajzsot, hogy azért könnyebb legyen a dolgunk ja, nem is így kell. Hogy könnyebb legyen a dolgunk a mobokkal szembe, azt hiszem így kell. Mi? Ja nem. Így, aztán ezt ide fölhozzuk, és így. Oké. Na, ugye van pajzsom. Jó. Oké, most gyerekek már. Most már, ha minden igaz, nem kéne meghalni. Tehát akkor elmegyünk egy kicsit bányászni, és megnézzünk egy kis koordinátát. Hány blokkon vagyunk most? 10. Még mehetünk. Még mehetünk bőven. Szedünk egy kis szenet, egyébként elnézést Kugyinak a gépen, hogyha hallatszik egyébként. Remélem, hogy nem fog, de akkor azért elnézést kérek. Ben vagyok a Minepolis-on. Szerintem. Mert be kell írni ott, hogy per reg meg ilyen hülyeségek. Tudod, be kell regisztrálni, vagy te már ott játszottál amúgy? A Polison? Aha. Gyerekek, úgy Nem tudom, hát most azt tudom hol vagy. Hát én nem ott vagyok. Nem? Én egy játékos sportba hardcore-ozok. De jó, miért nem jössz ide? Ha mert... Várjál. Hát basszus, ugyan mondtad volna, hogy oda menjek, rohadj meg. Most amúgy mi nem tudom miért kapcsoltam be a koordinátákat, de akkor most egy kicsit megnézzük, akkor most csak a FPS 10-20, de fű. Oké. A minőség az elvileg jó, tehát akkor, gyerekek, van 64 szennünk, az nem is rossz. Tehát kéne még vasat találni, és az... Ellakák menü játékosok láthatóak. Szerver menü. Kéne, hogy játszottál-e vagy nem. Nem tudom. Írja, hogy per login? Aha. Per eljelszavad? Igen, már beírtam. És akkor beengedett? Aha. Hát akkor... hát kezdjen egy hardcore-t, vagyis hát csinálj magadnak dolgokat. Tehát, hogy így, mint hogyha a Survivor-ben lennél. Kreatív, oké. De figyelj, Kugyi, majd holnapi live-ba, hogyha gondolod, akkor mehetünk Minepolis-ra is. Itt vagyok benn, de most nem tudom mi van itt. Hát... Gyerekek, amúgy holnap live-olok, szóval, hogyha tudtok, akkor gyertek el. Ó, te fiú.
sötétedés kezdete. Szóval akkor... Most beülök itt egy barlangban. Igen. Aha. Itt egy zombi. Szóval nincsen semmi tudszom. Ugye akkor elkezdünk szerintem aludni, mert nem akarok meghalni. Dur, oké. Hát lehet, hogy elkezdjük a házat. Lehet, hogy ez a rész egy kicsit hosszabb lesz, de... Nem tudom még... Most mit csinálják? Hát most nem is tudunk együtt játszani akkor. Hát ezt nem tudom, hogy... Nem veszel föl videót? Akkor meg együtt kellett volna te fiú. Az igen, igaz, de... Na. Gyerekek. Tehát, hogy kéne... Ó, Istenem, hogy lagolok. Akkor fölvesszük az FPS-t. Jaj, ne 10. Jaj, de lagolok, gyerekek. Fölvettem 10 FPS-re. Azt a bűnös becsár. A korlátra arra fő... Éde fiú, hát... Jaj, more... Nagyon lagolok, gyerekek. Vágom. Korlátra... Ugye hány FPS a jó? Attól függ milyen a géped. Az az 1-1! Real Madrid Dortmund meccs, gyerekek, közben megy a háttérben, nézem itt egyedül nagyban a szobámba. 1-1. Tehát most egyenlített Dortmund. Elnézést. Súgy! Azt a csirkét megöltük. Só, te fiú. Már nincs semmi kajám. Nem már? Fiú. Na jó, hát... itt van tök. Dick. Az jó jön. Azt tudom, vagyok. Hello. 5 tojás? Itt van egy... Hol vagyok? Majd lehet kéne állatfarmoljak. Hol kell fölvenni? Jaj, csak izgulok, hogy nehogy megdögöljek, mert... Az így gyerekek, tudjátok, én mondtam már, hogy elvileg hát a 90%-ban meghalok hardcore-ba, közben nem tudom, hogy mi van. Ja igen, rezget az telefonom, mert jelezte, hogy kiegyenlített a Dortmund, aminek én nagyon örülök. Tehát, hogy ha a Dortmund megnyeri, akkor a Realnak sok esélye nincs, mert hogyha igazából a Dortmund mindegyik meccsét megnyeri, akkor 12 pontja lesz igazából, hogyha nem kétmenetes, tehát de nagy a lag. Lehet, hogy nem látszik a videóban, de elég nagy a bágszódás. Nem tudom milyen házat építsek, és hát az van egy elképzelésem, de hogy hova. Tehát nincs egy hegy, ahol tudnék házat építeni. Gyerekek, ez nem jó. Nem jó. Viszont nem tudom, addig is vándorolunk, tehát igen. De miért? Újraindítom a játékot, már nagyon laggol. Úgyhogy ja. Hát most se jobb, de... Jaj, mindjárt meghalok itt, aztán az szép lesz. Istenem. Ó, de fi. Az így gyerekek, óvatosan kell itt bánni. Jaj. Az itt ijed ezek a fáktól, hallod? Gyönyörű. Úgy itt vagy? Itt vagyok, csak most úgy eltértem itt a barlangba. Jaj, gyerekek. Van veletek. Nem tudom, mi legyen. Tehát, hogy ez így. Akkor lehet, hogy az lesz. Aha, ott... Jaj! Nagy jumpolásokban meg a végén meghalni. Viszont ott van egy ilyen... Aj! És már... Figyelj, bárány. Ennek kell a húsa. Nem tudom, de... Akkora bug. Nagyon nagy. Tehát így nem tölt be a világ. Ezt nem is értem.
Jó, hát akkor letelepedünk gyerekek, mert hát azért nem húzzuk ezt mi 5 részen keresztül, hogy letelepedjünk, mi már a harmadik részben, ugye? Remélem. Ha meg nem, akkor javítsatok ki. 20. Én megyek csúcsukálni. Ha meghallok itt a hardcore-ban. Hát akkor perbackkelsz, azt visszamész oda. Mert most éhezek, az a baj. Múltkor megöltünk 2 fuldiát a bandiával, hallod? Ó, nem áll, hogy nem tudom összeszedni a gyapjút, hát akkor ez nekünk nem kell. Mert amúgy a gyapjú színezés az nem hülye ötlet. A gyerekek úgy lerakott. Legalábbis megnézzük, hogy mi van. Mert nem tudom. Na, mi van, Kugyi? Nem tudom, mi volt. Mindegy, Kilépett. most már jó, de... Jaj, gyerekek, ütöm ezt a büdös bárány, de... Jaj! Ó, cukornát. Az jó viszont. Ó, te fiú. Aj, hogyha én nem fogok visszatalálni gyerekek, akkor ez baj lesz. Na, és ezt se tudom, nézd meg összeszedni, mi nem kell. Virág az minek? Tehát, hogy így, na. Jó. Oké. Akkor bekajálunk szerintem. Jó, mehetünk is haza. Mennyi fánk van igazából? Hát nem sok. Jó, egy kicsit vágunk egy kis tölgyfát. Holnap gyerekek nagyban nyomjuk a live-ot. Nem tudom, hogy mit lesznek, de készülök nektek horror játékkal is. Azokat de utálom, Jézusom. De nem ilyen durvákkal. De mindegy milyen horror, utálom horrort. Igen. Szívbe utálom. Hát hallod, én Filmeket is. Fúj, nagyon rossz. Én szerintem. nem tudom, hogy mással mivel játszok. Ja, fő meg Google-re beírom motoros játékok, azt nyomatom, tudod. Ez a legjobb. Easy Rider, öcsém, Easy Rider. Az a legjobb, tudod? Necro Speed, jó. Mármint ezt... Akkor nekiállunk a házunknak, gyerekek, nem. Tehát, ne várjatok. Az igen, az bárány, az gondolt, hogy ez is fölmászott a fa tetejére. Tehát, hogy tőlem ne várjatok el ilyen full modern házat, hogy ilyen luxus, meg hogy WC-t odahozzák a szobába, nem? Hát, egy olyan házat fogunk építeni, ami nekem elég lesz a túlélésre. Aztán majd később szépítgetjük meg mindenféle hülyeséggel. Tehát, hogy... Oké. Ez a lag akkora, mint a fene. Tehát... tudom, mi legyen. Minden esetre valahova ide kéne a házunkat építenünk, mert itt van nád, meg tó, de szerintem ültetünk nádat, hogy hagyd nőjön. Mert miért ne? Na, így. Mert egyébként egy nagyon jó mapra generált minket, tehát hogy így minket ide igazából akkor úgy építjük, hogy nagyon fájint kis házacskát akarok magamnak csinálni. Oké, és tehát, hogy meddig fér? Mondjuk így idáig 1, 2, 3. Itt.
eddig, hogy azért ne legyen ott olyan kicsi a házunk. Tehát... itt összeadom, kezdés össze. És töltjük 1, 2, 3. Oké. Akkor ezt úgy csináljuk, hogy... Súgy. Súgy. Hát nem pont így. Oké. Keretes. Akkor azt így csapatjuk. Jaj, ne legyen, kérlek szépen legyen elég a... pedig ez tudja, hogy nem lesz elég. Aminek nagyon nem fogok örülni. Ugyanis akkor mehetek feltenni gyerekek, és... Jaj, de úgy megint megy le a nap, hát ilyen nincsen. Akkor gyorsan megyünk egyet alszunk, és utána új napra viradunk. Közben 16 perce megy a kis ide, jó? Tehát még bőven van időnk, igazából. Este 9:30 van. Úgyhogy még igazából nincs késő. Annyira. Na, akkor mi megyünk is, fát vágunk. Gyurgyfa. Ugye mit szerelsz? Mi? Mit szerelsz annyira? Nem szerek semmit. Ja. Holnap te veszel fő videót? Lehet. Hol van? Gyerekek, ami után a házat megcsináltuk, igazából mehetünk. Góbánya. Mehetünk Góbánya. Aha, ezt elmagyaráztam. Hát 26 fa, ha nem lesz elég, akkor én TNT-ben robbantom föl magamat. Mármint, hogy a felső részére, az alsóra lehet, hogy nem lesz elég, de azt már nem akkor csinálom, tehát, hogy így baj nincsen azzal. Süty. Vagy. Na. Közben itt a nagy Champions dalokat éneklik. Tehát az a helyzet. Szervusz anya. Hallod, Fugyi, tök jó dizájnt találtam. Anya jó. Ne! Fugyi, nem lett elég a fa. Nem lett elég a fa. Nem vár. Nem akarok meghalni. Azt ígértem, fölrobbantom magamat, de az csak a felső részre vonatkozott. Salalalala. Nem kell meghalljak. Na. Hát 6 fa már elég kéne legyen igazából. Fehérfánk az 41 van, tehát az a baj nem lesz. Akárhogy számoljuk, még ha 3 sarkot kell kitölteni vele. Hányat kell végül is? Súgy. De ez így kicsit útba lesz. Tehát tűnj innen egy kicsit. Tovább. Na. Akkor kész lennénk. Ja, várjál. Igen, kezdődünk. És ide rakunk ilyen fát. Ez így hogy néz át? Jó az. Kitaláltam egy új dizájnt magamnak. Ja. Szerintem nem lesz annyira rossz. Tehát... Nem én mondom.
mondd meg. Kell egy kis cobblestone. Ami a bánat. Jó, gyerekek, azt hiszem, hogy is tudok ajánlani. Ezt jól is hiszem. Oké. Volt 64. Volt nekünk 64 kövünk, de mi azért szedtünk még mellé 24-et. Ezért a látási viszonyok nagyon-nagyon rossz a kapcsolat, ugye? Tehát, hogy akadozol néha. Na most mit csináljak? Hát, igazából még igazad van semmit, de... Mindegy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Akkor egyes ajtónk lesz. Igazából tök mindegy. Számomra. Nem tudom, szerintem érezhetően, hogy úgy nagyon-nagyon. Meddig tart a videó? Hát, nem tudom, még 10-15 perc. Én 10-kor alszok. Igen? Nem Nem áll. Az komoly. Azért alszok már 10-kor, hogy ne legyek ilyen hullafáradt másnap. Nem tudom, nekem még be kéne fejeznem a házamat, tehát... Hogy így... Ja. De mondjuk sütni is kéne, viszont az elég sok idő. Mi legyen? Tehát, hogy csinálunk mondjuk 5-6 kemencét, az nem lenne hülyeség. Csak... elég sok üveg kéne. Nekünk és így is homokunk. De van. Berakunk ide vizet. Kis szénnel. Van 42 forrás. Mert akkor szerintem én is gyorsan fölvennék majd egy videót, vagy nem tudom. Most? Ja, csak úgy kéne, hogy Hát jó. te ezt befejezed majd. Mert? Hát mert hogy túl hosszú lenne a videód, mert hát azért a nézők se értenék, hogy most mi van. Mert? Most össze-vissza menni. Ja. Hát, mondjuk ilyen. Figyelj, hogy ilyen sietek csak azért. No. Nem olyan könnyű, nem. Nem sietni. Viszont én hiányolok innen valamit. Esetleg a lépcsős tető, nem hiszem, hogy rosszul néz ki. Na. Én amúgy megcsinálom a lépcsős tetőt. Nem tudom, hogy mit csináljak. Gyerekek. Tehát, akkor Nem tudom, mit csináljak. ez így csúnya, szerinted?
meglátod a végeredményt, hogy milyen csodálatos házat alakítottam ide. Hallod? Hát én aztán nem vagyok a házépítős mestere, tehát ilyen házat ide vágok, azt jó napot kívánok. Na, az lett volna még a szép fűre rárakom a izét. Jaj, de ügyes vagy, Levi. Azt hiszem visszavágni. Nagyon. Hát hallod? Ja. Úgy tudok én is építeni, te. Nem tudok egy blokkot a helyére rakni, hallod? Na jó. Hát akkor itt nem építgetünk annyira. Fölmegyek a tetőre, azt onnan csinálom már. De nekem mindjárt, vagyis lassan mennem kell. Tehát, hogy én mai nap gyerekek a házat nem fejezem be, az biztos. Itt a szerencsétlenkedek. De részeg is gyorsabban megcsinálnám, mint én. Muszáj van. Haladni kéne. Tehát. Jó, akkor alszunk. Éjjel aludhatsz, jó? Akkor csak éjjel alszunk. 8 üveg, meg 12 üveg, ez mindig nem lesz elég. Akkor ennek a fele, az sok. Nem érdekel. Bár hát 20 üveg nem elég. Ezt én. Videót félre raktam. 6 üvegünk van még, tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ajaj, sötétedik, nem kéne szörnyekkel harcolni. Legalábbis most még az elején nem akarok meghalni, aztán a végén már fúdiában már creeperök jöhetnek. Tehát miért nem tudok aludni? Na, már a következő éjszakát az ágyunkba fog, vagy a házunkba fogunk tenni. Azt mondja, kell nekünk elég sok tölgyfa. Hát hallott, Kugyi, tegnap nem tudtam aludni. Ne. Olyan melegen volt. Egyszer fáztam, egyszer melegen volt. Hát mondom ilyet. Tényleg most fázok. Fázó? Ja, már olyan hideg van. Nálatok hideg? Az nem jó. Na, hát nálunk mondjuk, hát nem tudom hány fok lehet, de... Ó, hát nem tudom, hát 30 körül. Nincs hideg most. Hát lekukkantottunk a bányába, de inkább visszamegyünk. Ennek sok értelme volt. Gyerekek. Azt a büdös életbe, Kugyi, hallod. Nem is éri meg ez a mennyit belefektetek, hallod. A házba annyi építőanyag kell, hogy ez... Na mekkora ház lesz? Nem nagy. Csak sok minden kell hozzá. Ez egy baj. Csomó lépcső. Csomó... tudom én mi. Nem egy ilyen... Mindjárt megmondom neked hányszor hányos, de... Szerintem olyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, szó 13-as ház, tehát nem egy nagy. Csak hát sok minden kell hozzá. Ez a helyzet. Viszont most itt fölmegyünk. De ne a pajzsot tartsad már, te. És nézd meg, görbé rakja le hátját. Hát, ezt nem hiszem el. Ez kész.
egész katasztrófa. És nézd meg, még így rakja le hátiát. Ezt nem hiszem el. Ne úgy gyerekek, én elmegyek innen, esküszöm. Hát. Nem tudom. Erre nem tudok mit mondani. Az a helyzet. Hogy erre most mit is mondjak. Szerintem semmit. Jókat csöndben maradok. De egyszerűen, nem is tudom. Egyszerűen valamiért annyira lassan haladok. Vagy nem is tudom, hogy miért. De menjetek meg innen földkockák, mert mindjárt fölrobbantom mindegyiket. Hát egyszerűen... Kész, olyan gyors, olyan lassan pakolom a kockákat. Hogy így. Holnap után se leszek vele kész. Addigra kisül az üveg is, meg a hús is kisül sütőbe, ami nincs is, de azért kisül. Most ezt hogy rakta le? Úgy rakta le, ops. Mennyi az állás? Egy-egy, jó. Ajajajajaj. Na, hát akkor... Mi legyen? Szerintem, hogy néz ez ki? Hát nem valami szépen, de... Csak engem az pont nem érdekel, tehát... Hogy így... Oké. Hát ez most így mi? Tehát... Erre nem mondanék semmit. De ugye, ilyet én nem láttam még. Hát ez mi? Hát gyerekek, én kajak hülye vagyok. Tudom, egyszerűen megkukultam, vagy én nem tudom belőlem mi lett, de nem is tudom, hogy ez így most volt. De fuk. Jaj, ez most így mi? Tehát, hogy what? De fuk. Oké. Nem ár. Na oda megy. Hallod? Ugye? Amúgy nem olyan nehéz beállítani a live-ot. Szerintem. Osztálytársam az összekapta, hát 10 perc alatt. Kb. Hogy átment hozzá és megcsinálta, vagy mi? Hát ugye odaadta a leckét. És akkor, mert ugye én már mondtam neki, hogy majd csinálja már meg. Mert ő live-ol ugye. Igen? Aha. Van 200 subja. És akkor mondtam neki, hogy csinálja már meg, azt mondta, hogy megcsinálja. Aztán mondtam neki, hogy ő tud segíteni. Tehát, hogy kihasználtam az alkalmat. Összekapott mindent. A feliratkozó számláról azt nem tudta megcsinálni, de mindent meg tudott azon kívül csinálni. Jó, nem introgra, meg ilyenekre gondolj, hanem ugye a rendes live-okat, hát ugye... Jaj gyerekek, hát ilyen nincsen. Hány stack fát vágjak? Hány perce megy a videó? Ó,
35 perce megy, hát ezzel az erővel live-olhatok is. Hát az valószínűleg csak holnapra fog fölkerülni. Már fő se kezdem rakni. És képzeld, de indexképet is tudok berakni. Igen. Majd megmutatom, hogy kell. Nem kell. Jó. Tudom, hogy kell berakni, csak ugye vagy Photoshopolsz, vagy nem tudom, leszeded netről, vagy nem tudom. Én leszedem netről. Hát most minek photoshopoljak, ha van neten kép? Hát annak szerintem amúgy értelme semmi nincs. Ó, Istenem, hát ilyen nincs már, hogy ennyi fa kell hozzá, már mindjárt komolyan mondom, beaddolok, hát. Nézd meg, elfogyott a szén belőle, hát. Kész, katasztrófa. Katasztrófa egy Ducatori. Tehát, ja. Ha, hát ez a ház körülbelül úgy néz ki, mint egy kukástelep, de... Hát de most ez így, ez hogy néz ki? Tehát... Nincs tudom. Most ez... Mit lehet viszonyítani, mert hogy... Ne már, halod? Ugye. Hát, Komolyan beszélek. Jó, mennyi az idő? 10 óra elmúlt. Nem. Bentuska. Jó. Függő vagy, már nagyon vállaljátok függő vagy. Nincs is 10 óra. Persze. Jó, lekapcsolom, na. Látszom. Jó. Kivel beszélünk? Mi? Kivel beszélünk? Levivel. Mi? Levivel. Szép levővel. Igen. Tényleg? Jó. Megkérdezzük. Hallás van. Jó, oké. És itt nézel? Nézem, hogy mikor fekszel le aludni. Jó, most fog lefeküdni, na. Szia, Evi. szavasz, Kugyi. Akkor Kugyi lerakott minket, gyerekek. Oké. Akkor még nyomjuk egy kicsit. És majd topjak el. Gyerekek lassan, sötétedik. Nem már. Nem akarok meghalni. Jó, megyünk a házunkba, takarodunk, mert gyerekek, én már büdös életben már ilyenkor már jönnek a zombik. Jaj! Jó, inkább itt lefekszünk, aztán a végén meghalunk. Oké, most már nem. Jó, 13 fa, 53. Jött ki belőle, akkor abból kijön 8 lépcső, tehát 32 lépcső. Az már... Talán elég lesz a tető befejezéséhez. Nem lesz elég. Úgy haladunk, gyerekek, olyan tempóban, mint a csiga lassú. Mint a csiga lassú, az igen, tudok beszélni. Oké. Nem már! Ezt most miért így laktad le? Jaj, more. De amúgy mindjárt vége ennek. Ó, gyerekek, 60. perc. És 1-1 itt, ha Real, micsoda? Dortmund 1-1 lesz, akkor Dortmund esélyesebb a továbbjutásba, ha csak maximum nem rúg 10-et a
Real. Nem a Bencét, jó, mindegy. Anya, na! Bejön a nyom, hát ilyet. Holnap folytatjuk, úgyhogy találkozunk legközelebb is. Én Levi voltam. Sziasztok!